Kedves nézőink, köszöntöm Önöket, a Krónikát, a Tapolcai Városi Televízió hírmagazinját látják a tartalomból. 65 millióból újult meg. Újdonságokkal várja a gyerekeket a Csicsói Erdei Iskola. Nyitva minden határ. Tanulási, munkavállalási lehetőségek az EU-ban. Helyi csillagok hévízi tündöklése. Tehetségkutatón szerepeltek a musicalesek. Nyomozás a könyvtárban. Olvasó pályázat felsősöknek. Rövid hírrel kezdjük a krónikát. Hegesztési munkálatok miatt gyulladt ki a nemrégiben átadott belvárosi irodaház az elmúlt hét csütörtökén. Az épület kávézójában vették észre először, hogy füst gomolyog, így értesítették a tűzoltókat. Mint kiderült, a hegesztéskor keletkezett szikra gyújtotta meg a burkolat alatti párazáró fóliát. A tűzoltók hamar eloltották porral oltóval a néhány négyzetméteren kárt okozó tüzet, az anyagi kár nem jelentős. Csaknem 65 millió forintos beruházással újult meg a Bakonyerdő ZRT Balatonfelvidéki Erdei Iskolája. Városunk diákjai közül már sok százan lehettek vendégei az erdő közepén található Balatoncsicsói Erdészháznak, és ismerkedhettek meg az erdő nap mint nap változó arcával. Kameránkkal az ünnepélyes projektzáró rendezvényen jártunk. Az első igazán tavaszi napon, az elmúlt hét csütörtökén vendégekkel telt meg a Balatoncsicsói Erdei Iskola, hiszen véget ért az a beruházás, amelyet Európai Uniós forrásból és a cég önrészének hozzájárulásával valósítottak meg közel 65 millió forintból. Az eseményen részt vett Lasztovica Jenő, országgyűlési képviselő, a Veszprém megyei közgyűlés elnöke, aki köszöntőjében úgy fogalmazott, hogy befektetés a jövőbe ez a komplexum, hiszen az ide látogató diákok itt tanulhatják meg igazán szeretni és tisztelni a természetet. Régen, mondta, nem kellett elmagyarázni a gyermeknek, hogy miért fontos a minket körülvevő környezet. De ma már vannak biztató jelek, hiszen úgy látja, hogy a média is felismerte, hogy fontos foglalkozni a környezetvédelmi témákkal, és bízik benne, tette hozzá, hogy eljön majd az az idő is, amikor kötelezővé teszik az oktatási intézményeknek, hogy kimozduljanak az iskola falai közül. Az erdei iskola jelentőségét hangsúlyozta dr. Szőlősi Jánosné, a tulajdonosi jogokat gyakorló MFB kockázatkezelési főigazgatóság ügyvezető igazgatója, a Bakonyerdő ZRT felügyelő bizottságának tagja, aki szerint önmagáért beszél az, hogy tavaly 2870 gyermek járt ebben az erdei iskolában. Ez az iskola sokkal előrébb tart a környezetvédelmi nevelésben, mint bármelyik másik hasonló intézmény az országban, mondta. A Balatoncsicsói Erdei Iskola a Tapolcai Általános Iskola bázisiskolája. Bajner Imre igazgató saját ide gyökerező gyermekkori élményei után örömmel vette, hogy most már diákjainak is megmutathatja, hogy miként és mivel gyakorolt rá mai napig tartó hatást az erdő itt a Szent Jakabfa melletti erdőségben. Elmondta, hogy diákjaik mindig örömmel várják az erdei iskolában rájuk váró kalandokat, hiszen az itt szerzett élmények nem érnek fel a tantermi oktatással. Jaj, de szépen szól egy harang, virágom, virágom, vajon kinek harangoznak, virágom, virágom, talán gyenge galambomnak, virágom, virágom, talán gyenge galambomnak, virágom, virágom. A komplexumot dr. Márfi Gyula érsek áldotta meg, majd az ünnepélyes szalagátvágás következett. A tulajdonos Bakonyerdő ZRT igen fontosnak tartja azt, hogy minden évben jelentős, 2011-ben például 50 millió forintot áldozzon közjót ellátó feladatokra. A Bakonyerdő ZRT vezetése úgy gondolja, hogy ez nem nyomtalanul eltűnő pénz, hanem igenis a jövőbe fektetjük be, és szívünk szerint még 50 millió forintot is jóval meghaladó összeget fordítanánk ezekre a célokra, hiszen úgy gondoljuk, hogy meg kell győznünk a társadalmat arról, hogy az erdészek nem öncélúan teszik tönkre a környezetüket, a vadászok
nem gátlástalanul gyilkolnak, hanem igenis itt egy olyan tudatos beleszólás történik a természetben, ami megalapozott, és ami az egész társadalom igényét szolgálja. Számunkra nagyon fontos lenne, hogy ez már gyerekkortól elkezdődjön, már gyerekkorban megismerje fel növő nemzedék azt, hogy milyen tevékenység folyik az erdőben, mi a dolga az erdészeknek, mi a dolga a vadászoknak, és mindezt úgy tudatosan beléjük tudjuk nevelni, hogy hogyan kell viselkedni az erdőbe, mi az, amit egy erdei környezetben a különböző évszakokban meg kell figyelni, hiszen ha kijövünk az erdőbe, az naponta más arcát mutatja. Ragyogó napsütésben mást lehet észrevenni, mint borús időben. Én úgy gondolom, hogy tényleg nemzedékeket kell ránevelnünk arra, hogy az erdőt megszeressék, és akkor, ha megszeretik és megismerik, akkor talán egy kicsit a mi munkánkat is fogják tisztelni. A beruházással megvalósult újításokról Farka Zsuzsanna, az erdei iskola vezetője számolt be. A szállóépület tetőterében 3 élményszobát alakítottunk ki, egy sötét erdei szobát, egy világos nappali erdőszobát és egy gyűjteményes és szenzitív játékok szobát, valamint a lenti földszinten akadálymentes fürdő-vécét és egy akadálymentes szobát hoztunk létre a mozgássérült gyermekek és felnőttek számára. Az udvaron az épületek összekötéséhez és az akadálymentes járás biztosításához egy akadálymentes járdát hoztunk létre, és hát mivel az erdei iskolának a csoportjainak létszáma megnövekedett, ezért egy 40 fős közösségi termet, egy oktatótermet létesítettünk, amiben megfelelő számú, korszerű és interaktív eszközbeszerzések történtek. És hát én úgy gondolom, hogy így a gyerekek számára egy 21. századi erdeiskolába hívhatjuk a gyerekeket. Tapolcán talán nincs is olyan általános iskolai diák most már lassan, aki ne fordult volna meg itt, nagyon sokan jártak már itt önöknél. Mi az, amivel fogadni tudják a tapolcai és hát a másodlan érkező iskolásokat, és milyen programok várják itt a diákokat? Az erdeiskolában komplex szolgáltatást nyújtunk az ideérkező csoportoknak, ugye a szálló épületeinkben szállást, étkezést és ugye színes programokat kínálunk. Az erdeiskola mellett húzódik az Öregbükk erdei tanösvény, ahol a gyakorlati oktatásokat tanulhatják majd a gyerekek. Megfigyeléssel, megtapasztalással, és ugye ez a legfontosabb egy erdeiskolában, hogy ott helyben megtapasztaljuk azokat az érdekességeket az erdőben, és úgy megtanuljuk. A többi színes programunk pedig hagyományőrzős, kézműves és a környék történelmi és természetismereti látnivalóihoz lehet gyalogtúrákat csinálni. Vannak visszajáró csoportjaink, akár Tapolcáról is, akár a környékből, a megyéből is, Veszprém megyéből, Zala megyéből, nagyon sok visszajáró csoportunk van, és hát szívesen jönnek ide az erdeiskolába. Én azt gondolom, hogy a sok színes program, és az alapcsomagunkban, az erdeiskolai alapcsomagunkban mindig szerepel az Öregbükk tanösvénytúra, ami az erdei életközösséget mutatja be a gyerekek számára, és az esti vadmegfigyelés, ami pedig ugye az éjszakai hangok, az esti állatoknak a megfigyelésére irányul, és hát ezek mind-mind új élményeket nyújtanak a gyerekeknek. Hát az évet azt ugye mindig a tanévvel kezdjük mi is, ugye amikor szeptemberben elindulnak a gyerekek az iskolába, és a pedagógusoknak is megvannak az első értekezletek, akkor már jelentkeznek hozzám a következő évi tavaszi erdeiskolába. Most éppen a tapolcai Batsányi iskolások fogják kezdeni az idei szezonunkat, április legelején húsvét előtt fog érkezni az első csoportunk 2 osztállyal, és hát azt mondhatom, hogy szeptember végéig szinte teljesen lefoglaltak vagyunk erdeiskolás csoportokkal, nyáron nyári táborokkal, gyereknyári táborok és felnőtt életmód, baráti társaságok, családok nyári táboraival. Az ősz folyamán is elég jó lefoglaltságaink szoktak lenni, edzőtáborokat szoktak csinálni a veszprémi vedacosok, és hát családi baráti társaságok jönnek hétvégenként. Tehát én azt gondolom, hogy a tavalyi évben és a 2010-es évben egy olyan 7000 vendégészakát tudhatunk magunk mögött. A tavasz beköszöntével gyermekzsivajjal telik meg a ház. Áraikat igyekeztek úgy megszabni, hogy azok a családi költségvetéseket ne terheljék meg túlságosan. 3-5 napos programjaik teljes ellátással 10 és 19 ezer forint körüli áron érhetőek el. Ma már szinte nem lehet olyan családot találni, ahol egyetemista, főiskolás fiatal
ösztöndíjjal ne töltött volna el hosszabb, rövidebb időt külföldön, vagy valamely családtag ne vállalt volna munkát már az ország határain túl is. Az erre, vagyis a külföldi tanulmányokra és munkára vállalkozókra tekintettel, illetve őket segítve tartottak előadást a Vas Albert könyvtárban a közelmúltban. Szili Valéria, a Fejér megyei Europe Direct iroda vezetője elmondta, hogy a lehetőség valóban mindenki előtt nyitott, viszont mérlegre kell tenni azt is, hogy például a kint tanulmányokat folytatóknak erősen az itthoniakra kell támaszkodniuk anyagi tekintetben. Rengeteg főiskolával, egyetemmel van kapcsolatunk, ahol hál' Istennek most már egyre többen élnek a lehetőségekkel. 1997 óta Magyarországon igénybe lehet venni ezeket a programokat. A Tempus közalapítványa az, aki ezzel foglalkozik. Ők fogják össze ezeket az oktatási programokat, képzéseket, és úgy látom, hogy az egyetemeken, főiskolákon ez már egyre jobban elterjedt. Tehát arra kell felhívni a gyerekeinknek a figyelmét, hogy amikor felsőoktatási intézménybe jelentkeznek, akkor feltétlenül nézzék meg, hogy az az oktatási intézmény ezekbe az EU-s projektekbe részt vesz-e, mert ezek intézményi kereteken belül működnek. Tehát ezt tudom ajánlani. Viszont van egy olyan program, ami a Fiatalok Rendületben programot célozza meg, önkéntes munkára is lehet jelentkezni. Ezt a Mobilitás nevezetű szervezet fogja össze, és azt gondolom, hogy érdemes pályázni, egészen 30 éves korig élhetnek ezzel a lehetőséggel a gyerekek, és ha más nem, a nyelv tanulás, a tökéletesítése a nyelvnek erre tökéletesen megfelel. Ha valaki túl van már az egyetemista főiskolás évein, van-e lehetősége az Európai Unióban akár tanulni, akár munkát vállalni? Hát a munkavállalás az most már nyitott, tehát 2011. május 1-e óta most már Ausztriába és Németországba is szabadon mehetünk munkát vállalni. Az, hogy mennyire vagyunk önállóak, és mennyire tudjuk az adott országnak a nyelvét, ez létfontosságú, a lehetőség megvan rá. Tehát nyugodtan, mint hogyha belföldön, itthon valaki keres munkát, akkor a lehetősége megvan rá. Sőt, azt szoktam ajánlani, hogy a munkaügyi központokban működik az EURES szolgálat. Oda érdemes bemenni, ha más nem azért, hogy tájékozódjunk, hogy az adott országban milyen feltételekkel tud munkát vállalni, de hangsúlyozom, a legfontosabb az, hogy a nyelvtudásunk az nem igazán megfelelő még. Az előadás címe a Fiatalok lehetőségei az unión belül, az unióban. Vannak-e olyan lehetőségek, amik nem annyira közismertek, tehát nem ösztöndíjat céloznak meg, hanem valami egyéb más, ami mondjuk felkeltheti akár a most minket nézők figyelmét is? Hát az az igazság, hogy én sokszor mondom azt, hogy érdemesek a településeknek, az önkormányzatoknak és a testvértelepülési kapcsolatait kiépíteni, és akkor már elindulhat egy olyan folyamat, ami önkormányzati iskola szinten már utat nyit arra, hogy külföldre ki tudjunk menni, illetve ezeket a programokat magunkévá tegyük, és akkor már nyitottabb minden. Az előadás kitért arra, hogy 2012 az unióban az aktív időskorúak éve, hiszen a társadalom elöregedése nem csak hazánk, de az Európai Unió egyik legnagyobb problémája is. Bár a fiatalokat még nem érinti, idővel először közvetve, majd a saját bőrükön is megtapasztalják ezt. Megszokhattuk már, hogy a Tapolcai Musical színpad tagjai sikert sikerre halmoznak a különféle énekes versenyeken. Most sem volt ez másként, amikor Hévízen a Csillag születhet tehetségkutató versenyen vett részt Halápiné Kálmán Katalin tanítványaival. Nagyon sok a tehetségkutató verseny az országban, ugye sokan kedvet kapnak az ilyenek rendezéséhez az országos nagy tévécsatornák által meghirdetett tehetségkutatóknak a nyomdokain, de azt hiszem, hogy ennek a tehetségkutató versenynek a színvonalát mutatja, hogy a zsűriben sem akárkik foglaltak helyet. Így van. Vince Lilla, Keresztes Ildikó, G. Nagy Lajos, akkor a hévízi polgármester úr és a hévízi szakkörnek a vezetője többek között volt a zsűriben, és Tilla volt a műsor közlő, illetve hát ott a mókamester és tárvendégek is voltak
Király Viktor és többek, akik szórakoztatták a közönséget. Úgyhogy egy nagyon nagyszabású rendezvény volt, tényleg nagyon színvonalas volt, és nagyon szép technikával is vették föl, és minden szempontból színvonalas volt ez a verseny. Milyen volt a mezőny? Nagyon sok énekes volt a döntőben is, 33 döntős volt végül is. Az elődöntőt azt sajnos én személyesen nem láttam, de a döntőben is hát több mint a háromnegyed része, így fogalmaznék, énekes volt. Ott voltak táncosok, volt azért, aki egészen különleges produkciókkal állt elő, de a nagy része itt is azért az énekesekből tevődött össze. Kiara, te voltál a legfiatalabb, és talán a legnagyobb meglepetés is a mezőnyben, nagyon szép helyen végeztél, elmondanád? Nem gondoltam volna, hogy nyerek valamit, mert ugye voltak nem sokkal jobbak is, meg ugye gondoltam, hogy nem én leszek az első helyzet, meg akkor a második, vagy ilyesmi, és hát meglepődtem, amikor azt mondták, hogy külön díjas lettem, úgyhogy ennek is örültem. Mit énekeltél? Whitney Houston-t a One Moment in Time című. Mióta vagy tagja a Tapolca Musical színpadnak? Már három éve. Hogy érzed magad a társulatban? Jó, szeretek táncolni, énekelni, szeretek itt lenni. Sok tehetséget kinevelt már a Tapolca Musical színpad. Ki arra lesz a következő csillag, akit majd láthatunk a jövőben, nem is olyan távoli jövőben, majd esetleg a nagy országos tévécsatornákon is? Hát a Kiara nagyon nagy tehetség, ezt nem csak én mondom, hanem ott egyöntetően a zsűri, ott a közönség füle hallatára is ezt kifejtette, köztük Vince Lilla is azt mondta, hogy ez a kislány, ez csupa zene, és tényleg gyönyörű hangja van, és nagyon-nagyon szorgalmas, és nagyon szerény kislány, és nagyon sok oldalú tehetség, hiszen rajzversenyeket nyer, versmondó versenyt nyer, jó tanuló kislány, és nagyon jó versenyző alkat, tehát nagyon izgul, de abban a pillanatban, ahogy fellép a színpadra, nagyon, nagyon összeszedetten tud, és egy rettenetes nehéz dalt választott, és azt mondom, hogy hát tényleg ez felnőtteknek is egy nagyon nehéz, és nagyszerűen helytált, csodálatosan énekelt szerintem, és nagyszerűen megoldotta, semmi levegő nem volt a színpadon, hozzáteszem, és ehhez pedig nagyon sok levegő kell, ehhez a dalhoz, hosszú is, nehéz is, és ez a pici lány nagyon szépen megoldotta ezt a dolgot, úgyhogy egyöntetően nagyon nagy dicséretet kapott mindenkitől, minden zsűritaktól. Többi tapolcai fellépő hogy szerepelt? Ők is nagyon szépen szerepeltek, a Torma Tamást kikiáltották a musical, hát azt mondták róla, amivel én nem értenék egyet, már nem emlékszem, hogy melyik zsűri tag mondta, de azt mondták, hogy a musical az ugyebár a változókorú hölgyekből váltja ki a legnagyobb elismerést, hát akkor nem lennének tele az Opera Színház széksorai szerintem, meg azt gondolom, hogy ez nagyon divatos, népszerű műfaj, és szerintem a fiatalabbak körében is, és hát Tamás nak is azt mondták, hogy biztos, hogy még nagy színpadon fognak vele találkozni. Ő a Notre Dame-i toronyőrből énekelt egy részletet a döntőben, és nagyon megdicsérték őt is. Szarka Fatima pedig tulajdonképpen egy francia versenyre készült, ahol tavaly már igen csak szép eredményt ért el, döntős volt, és egy francia dalt énekelt, ezáltal nem annyira azt az oldalát mutatta meg, amit szokott, de szintén nagyon szép dicsérő szavakat, és mondták, hogy csodálatos hangja van, és nagyon intelligens énekesnő, úgyhogy őt is nagyon megdicsérték. Mire készül a Tapolca Musical színpad, mivel fognak bennünket legközelebb meglepni majd? Hát készülünk mindenképpen a tapolcai rendezvényekre, több alkalommal is kaptunk felkérést, péntek esti frász, az esti korzó, a tapolcai nyár, a pörköltfőző verseny, a tapolcai advent, és hát sok nyári fellépés van már, amire készülünk. Kecskeméti Csiperó Fesztiválon, ismét a Nemzetközi Fesztiválon kaptunk felkérést az István a királyra, a Tószínpadon, a Macskákból, az Évfolyisztosokkal együtt megint a zenés részleteket adjuk elő 50 percben, és hát azon kívül a színház, illetve a művelődési központ felújítására pedig a Macskák című musical-el készülünk, úgyhogy ezt már nagy erőkkel elkezdtük, de hát addig is, mivel 2012 az a 10 éves fennállását ünnepli
a városi musical színpad, a Tapolcai musical színpad ezzel a névvel 2002-ben alakult meg, és hát így készülünk így egy meglepetés műsorral is, aminek még nem tudom a pontos időpontját, de szeretnénk majd a rendezvénycsarnokban megrendezni, és a régi tagokat, azóta híressé vált tagokat, de minden régi tagot meghívni, és hát valami együttes produkcióval készülni. Ha március, akkor olvasó pályázat a Vas Albert könyvtár gyermek részlegén. Az idén is sokan vágtak bele a kötelezően előírt könyvek olvasásába, és vettek részt a most megújult vetélkedőn, melynek keretében a felsősök a könyvtár titkos életébe is bepillantást nyerhettek. Az olvasó pályázat itt a Városi Könyvtárban, és hát a város tanulói ifjúsága körében is egy nagyon népszerű dolog, hosszú-hosszú évek óta tart már. Most egy kis szint, egy kis újdonságot vittek az olvasó pályázatban. Mi volt ez pontosan? Így van, hiszen a felső tagozatosok az idejében az egész épületünket belakadták, mint Sherlock Holmes-ok nyomozhattak, a helyismerettől a felnőtt részlegen át a gyerekkönyvtárba, sőt még a raktárban is megfordulhattak. Minden évben népszerű ez az esemény, itt a városban várják, sokat készülnek rá a gyerekek. Az idén hányan vettek részt az olvasópályázaton? Az idejében is, az előző évekhez hasonlóan, főleg az alsó tagozatosok voltak azok, akik nagyobb számban képviseltették magukat, a felsősök pedig, ahogy nőnek, sajnos úgy egyre kevesebben vannak, és úgy fogynak el, de az ő kis lelkes seregük ma is megtalálható itt a könyvtárban. A város minden intézménye képviseltette magát? Igen, a város valamennyi intézménye képviseltette magát, sőt a hagyományokhoz illően, és ahogy eddig is így történt, Monostor-Apátiból minden évben kapunk csapatokat, és felső tagozaton is folytatódott ez a jó hagyomány. Sherlock Holmes neve nyilván sugallja, hogy nyomozni kellett a könyvtárban. Mi után nyomoztak a gyerekek ma? Így van, nyomozni kellett, méghozzá hagyományos könyvtári dokumentumokban kellett nyomozni, könyvekben kellett nyomozni, nem az interneten. Az internetnek annyi szerepe volt, hogy a könyvtári katalógus segítségével keresették meg a gyerekek azokat a könyveket, amelyeket le kellett venni a polcról, a kézi könyveket használhatták, értelmező szótárt, magyar nagy lexikont a könyvekben kereshettek, és bejárhatták az egész épületet, tehát olyan helyekre is eljutottak, amelyek eddig számukra egy zárt világnak tűntek, például a helyismeret, a feldolgozó csoport, és a raktár volt egy különlegesen érdekes helyszín, a pince. Külön-külön egyesével kellett feladatokat megoldani, vagy a feladatok egymáshoz kapcsolódtak, és így alkottak egy egészet? Az első feladat egy előzetes feladat volt, mind a két korcsoportban egy-egy könyvre épült, 7.-8. osztályosoknál természetesen Sherlock Holmes nyomozott, vagyis Conan Doyle-nak a Sátán kutyája című könyvét kellett elolvasni, 5.-6. osztályban pedig Erik Kästnernek az Emil és a detektívek könyvét ajánlottuk, és ehhez kapcsolódó volt az előzetes feladat, vagyis a 7.-8. osztályosoknak Sherlock Holmes-nak kellett beöltözni az ő nyomozati anyagát, tehát hogy minek a segítségével nyomoz. 5.-6. osztályban pedig arra voltunk kíváncsiak, hogy a könyv alapján kikkel utazott Emil együtt a vonaton, tehát kik lehetnek azok a személyek, akik ellopták a pénzét, a leggyanúsabbról pedig fantomképet kellett készíteniük a gyerekeknek. Milyen sikerrel szerepeltek a gyerekek ma? Az most fog kiderülni, hiszen hamarosan eredményhirdetés lesz, de a legügyesebb két fős csapat kirándulni jön velünk május 14-én, Zécre és környékére fogunk indulni, de ők ingyen jönnek, de azok a gyerekek, akik nem nyertek most, ők is jöhetnek velünk, ha kitöltötték az olvasópályázatot, természetesen térítési díj ellenében. Mi lesz a következő gyerekeket érintő nagyobb akció itt a gyermekkönyvtárban? Egyelőre folyamatban van a rajzpályázatunk Nemes Nagy Ágnes kapcsán, valamint a vers és mesemondó versenyünk hamarosan, tehát a húsvét hétfőt követő hétfőn kezdjük a vers és mesemondást, az óvodáskortól egészen a felső tagozatosokig. Szeretettel várunk mindenkit, és még nem késő verset mesét választani. Az 5.-6. versenyében az 5. helyet a szupernyomozók szerezték meg. 4. helyen holt versenyben végeztek a kémek, a bond és a nyomozó elnevezésű csapat. 3. helyen végeztek a nyomozó zsaruk. 2. helyezettek lettek a Miss Watson elnevezésű csapat tagjai. 1. helyen pedig a detektívek csapata végzett. A 7.-8. osztályosok versenyében 3. helyen végeztek a dílis nyomozók. 2. lett a kekszek együttese,
Első helyen pedig, elhúzva a többiektől, a Security csapata végzett. Most nézzük főbb híreinket röviden. 65 millióból újult meg. Újdonságokkal várja a gyerekeket a Csicsói Erdei Iskola. Nyitva minden határ. Tanulási, munkavállalási lehetőségek az EU-ban. Helyi csillagok hévízi tündöklése. Tehetségkutatón szerepeltek a musicalesek. Nyomozás a könyvtárban. Olvasó pályázat felsősöknek. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, a Krónikát, a Tapolcai Városi Televízió hírmagazinját látták. Rólunk szóló, minket érintő friss hírekkel legközelebb is várjuk Önöket a képernyők elé. Viszontlátásra!